Sziasztok, szifonosok! Ez itt a Kanapé Percek a Szifonban következő videója. Amint már említettem, amit játszunk csapata van nálunk vendégségbe, és konfliktuskezelés és vitaszituáció kezelése témában készültek föl számotokra. De mielőtt ennek neki mennénk, szeretném, hogyha a Mit játszunk csapata elmondaná, hogy lényegében ők mivel is foglalkoznak, hányan alkotják ezt a csapatot. Amint már mondtam, Győri Zoltán és Győri Nádai Réka a vendégünk. Sziasztok! Sziasztok! Üdvözöljük a szifonosokat! Köszönjük, hogy itt lehetünk. Úgy van. Köszönjük, hogy megtiszteltetek a jelenléttel. 2017 óta működik a Mit játszunk blog. Gyakorlatilag egy társasjátékos YouTube csatornáról van szó. Azért hoztuk ezt létre, mert Zolival a megismerkedésünk óta nekünk közös hobbink a társasjátékozás, és hát 2017 akkor már pár éve együtt voltunk, és kialakult egy olyan fajta társasjátékos műveltségünk, rengeteg játékkal játszottunk, egyre jobban érdeklődtünk ez iránt, a hobbi iránt, hogy egyre többen kérdezték meg tőlünk, hogy mit gondolunk erről a játékról, vagy arról a játékról, és arra gondoltunk, hogy fú, hát ez egy annyira jó hobbi, és annyira minőségi időtöltés, és nekünk olyan sokat ad a kapcsolatunkhoz, hogy hát szuper lenne, ezt megmutathatnánk másoknak is. És akkor gondolkoztunk, hogy blogot írjunk, vagy nem tudom, bejegyzéseket csináljunk a Facebookra, vagy mi legyen, de mivel mind a ketten színész végzettségűek vagyunk, ezért végül is a YouTube vlog mellett döntöttünk, hogy videókat kezdünk el csinálni, és hát egy humoros vonallal indítottunk. Úgy gondoltuk, hogy ez még nincsen jelenleg az interneten. Igazából a társasjátékos vlog is csak így elszórva volt egy-kettő. És arra gondoltunk, hogy akkor ez a humoros színészi megközelítés, az majd így érdekes lehet. Elkezdtük csinálni a videókat, és hát nagyon pozitív visszajelzéssel indultunk, úgyhogy azt hiszem, hogy így volt az indulásunk. Te hogy emlékszel? Igen, azon típusú emberek közé tartozunk, akik, hogyha tapasztalnak egy élményt, vagy ér őket egy élmény, akkor szeretik elmondani a többieknek. Korábban csináltunk egy filmes blogot, ez volt szerintünk a filmes blog, és ennek a kreatív energiáit csatornáztuk bele a Mit játszunk blogba. Ott is nagyon hasonló volt az élmény, ott filmeket néztünk meg, és hallottunk beszámolót, és a társasjátékok esetében is játszottunk fantasztikus játékokkal, ért egy csomó tök jó élmény, és szerettük volna ezt továbbadni, és megnézni a határait, kereteit ennek, és népszerűsíteni a társasjátékozást. Sokaknak lehet az élménye, hogy bármilyen játékboltba, vagy egy játékokat is árusító helyre elmegy, akkor a játékpolc tele van játékokkal, rengeteg játékról van szó, és klasszikus paradigma, vagy ilyen képzettársítás, ilyen előítélet lehet a játékokkal kapcsolatban, hogyha valaki társasjátékozik, akkor ilyen klasszikus címek juthatnak eszébe, hogy kinevet a végén gazdálkodjuk, okosan monopóliázik, olyan játékok, amilyenek csak nem feltétlen modern megközelítések. Tehát ez picit olyan, mintha sokakban még a Forte modell képe élne, mint modern autózás, ami működik, végül is elpöfögünk vele ide-oda a kis karbantartással, de most már más kaliberű megoldások vannak, és a mi munkánk alapvetően az, hogy igyekszünk napra készek lenni, a lehetőleg pontosabban, akkurátusabban napra készek a társasjátékokat illetően, és igyekszünk kommunikálni különféle megközelítésekre, alkalmakra, hogy milyen párban játszani, milyen szülővel, milyen iskolai környezetben, milyen ismerkedős, milyen hadászati, milyen történelemfeldolgozó, esetleg milyen konfliktus kereső feloldó játékok vannak, mert nagyon sok mindenre alkalmas a társasjátékozás, és ezt igyekszünk keresni és oktatni is, meg csatornázni ezt a bizonyos dolgot, hogyha valaki valamilyen problémára keres megoldást, akkor bizonyos játékos elemek, esetleg eszközhasználó játékok, vannak nem eszközhasználó játékok, például drámajátékok, gondolom erről is szeretnénk majd beszélni, illetve vannak konkrétan társas játékok is, amik lehetnek alkalmasak arra, hogy nézzünk meg egy konfliktust, vagy egy problémát, vagy valamit, és dolgozzunk egy picit vele. Igen, mi játékos trénerként is dolgozunk az üzleti életben, és a vlog mellett számos workshopot tartunk, előadást, amiknek a témája általában a kommunikáció, konfliktuskezelés, időgazdálkodás, tehát azok a témák, amiket az emberek a legtöbbször vesznek elő problémaként a mindennapjaikban, vagy elakadásaik vannak, és ezekre játékos módszertant dolgozunk ki, vagy olyan játékos módokat ajánlunk, ahogy ezek könnyebben, lazábban oldhatóak. Ugyanis azt vesszük észre, hogy a frontális oktatás, az, hogy leülünk és bámulunk egy táblát vagy egy prezentációt, ez már a napjainkban nem annyira működik. És mi az Eureka Games csapatával dolgozunk egyébként együtt a tréning szakmában, velük együtt, meg magánúton is olyan játékos dolgokat tanultunk gyakorlatilag, olyan gamifikációt, olyan játékosítást vittünk bele ezekbe a témákba, amikkel szerintem azért
úgy oldhatóak ezek a problémák, hogy az ember nem is azt mondom, hogy észre sem veszi, de sokkal lazábban, sokkal kötetlenebbül nyúlhat hozzá egy fájdalmas témához, és a konfliktuskezelés az pont egy ilyen. Ezért hoztuk már ezt a témát, mert hogy a legtöbb ember életében azért a konfliktus az nap mint nap jelen van, és nagyon sokszor fagyunk le. Tehát nagyon sokszor ér minket olyan pillanat, hogy azt mondjuk, hogy hát lehet, hogy utólag, ha sokat gondolkodom, vagy hogyha van időm ezt így megélni, akkor tudom, hogy így mi a helyes lépés, de nem mindig vannak ilyen kapásból jövő megküzdéseink olyan konfliktus helyzetekre, amiket egyébként, hogyha így előre átgondolunk, vagy hagyunk egy kis időt magunkra, vagy egy-két játékos tippel rendelkezünk, akkor könnyebben tudunk kezelni. Itt elhangzott egy terminus technicus, és igyekszünk úgy kommunikálni, hogy az érthető legyen mindenkinek. Elhozott a megküzdés szó. A megküzdés az ilyen tudatos stratégia, hogy én engem egy helyzet, és ilyenkor én azt lépem, hogy. És gyakran ez ösztönös, és minél inkább fel tudom térképezni, hogy én általában ezt szoktam magamtól csinálni. Ez a nulladik lépésnek hívjuk, amikor mi a te reakciód arra, hogy mit tudom, valaki kiabál veled, akkor tehát hogy mi az ösztönös reakciód, vagy hogyha például kérnek tőled, vagy hogyha úgy érzed, hogy hibázol valamit, akkor mi a nulla, mi az, amiből elindulsz. Mert elképzelhető, hogyha nem a Maslowi piramis alján vagy, hanem picit kipihent, fókuszált, felkészült, akkor eljutsz valahova, de nagyon nem mindegy, hogy mi a te induló energiád, amit szerintem meglehetősen hasznos tudatosítani, ez nagyon sok önismeret kell, és ez jó hír, hogy ezzel lehet fantasztikus eredményeket elérni, rossz hír, és soha nem fogod befejezni. Igen, annyira jó, hogy ezt behoztad, mert pont ezt akartam mondani, hogy mint ami ebben a rövid felvezetőből is látszik, ez nagyon önismereti téma. Ugyanúgy, mint ahogy gyakorlatilag maguk a játékok is nagyon sok önismereti vetületet hoznak, mert a játékos asztalnál azért hamar leesik az emberek maszkja, és sok mindent megtudhatunk egymásról, meg önmagunkról is, és hát igazából a mi szakmánk az, hogy ilyen témákkal foglalkozunk. Szerintem nagyon izgalmas tünemény, hogy a játék helyzetbe hoz, egy döbbenetesen interaktív dologról beszélünk. A könyv és a film is valami, tehát kéri, tehát az élmény megszületéséhez kell a befogadó fél is. A társasjátékok esetében ez sokkal aktívabb. Alapvetően 3 ilyen fázisát ismerjük a tanításnak, tanító vagy. Tudod, hogyha beszélek róla, az egy szint. Hogyha előtte megmutatom, és előtte történik, az egy következő szint, és a játék alkalmas arra, hogy te csináld. Igen. És amint beleteszed magad, erőfeszítést tettél, már tied az élmény, sajátodénak érzed, ami ott megszületik, és ezért használunk játékos elemeket. Amikor Réka mondta, hogy mi játékos trénerek vagyunk, mi vagyunk azok, akik ügyesen kiválasztott, biztonságos gyakorlatokat, játékokat viszünk tréninges szituációba. Alapvetően ez nem egy játékos környezet, de ügyesen elhelyezett játékszabályokkal, pici komfortzónából kizökkentő élménye, fantasztikus eredményeket tudunk elérni, mert onnantól ez nem az én tréningem, hanem az övé. Miért az övé? Mert ő is beletett valamit. Ezt IKEA hatásnak hívjuk egyébként. Igen. Neki kellett összeszerelni, jobban mozogni. Igen, ez így van. Igen. Értem az összefüggést. Mivel meghúztam 2 csavart a történetben, már nem a péknének a sütéje, hanem mivel én szenvedtem otthon a buktával, ugye mi a finom. Igen. Volt lehetőségünk a fiataloknak kérdéseket írni hozzátok. Erre lényegében nem érkezett kérdés, és nem érkeztek válaszok, de így az előbeszélgetésünkből úgy gondolom, hogy ez nem fog problémát okozni semmelyikük számára, hiszen ez az a téma, amiről már beszéltetek, hogy elég sokrétű és eléggé sokat lehet erről beszélgetni. Igen. És mégis valamiért ezt a témát, mert a választásban pedig aktívan részt vettek, és ezt a témát választották a 3 lehetőség közül, szóval valószínűleg van olyan válasz, amit ti fogtok tudni megadni a fel nem tett kérdésekre, és lényegében itt ez egy elég mély víz, és eléggé nagy szórású válasz lehetőség, de mi az, amit a fiatalságnak, szóval az ifjúsági közösségi 14-29 korosztály között mocorog, mi az, amit ti, nem tudom, saját tapasztalatból már megéltetek, vagy így mit játszunként volt már esetleg olyan szituáció, amiben jó volt, és mi az, ami mondtátok, hogy dráma irányába is, hogy mi az, ami itt ezekben a helyzetekben jó lehet, vagy használható lehet. Eszembe jutott több dolog is, tökéletesen értem, hogy miért a konfliktuskezelés vitakultúrát választották, ugyanis nekem gyakori észrevételem, hogy minden egyes emberi problémának az alapja kommunikációs.
Tehát az egyik legfontosabb tréningünk, amiről beszélünk, az a kommunikációs tréning. Tudja, valami félreértés, valamit nem kommunikáltunk, nem esett le, nem ment át. Tehát konkrétan minden egyes emberi kapcsolat megnehezítő valami kommunikációs probléma. És amit szerintem nagyon fontos tudni a hallgatóságnak, hogy mi foglalkozunk ezzel, de alapvetően minden szervezet, legyen az testi, lelki, öngyógyító. Vannak bizonyos dolgok, amik segítik ezt a bizonyos öngyógyítást, és vannak, amik nehezítik. Nem a gyógyszer gyógyít, hanem a gyógyszer segít önmagának meggyógyulni a szervezetnek. Tehát ne egy ilyen kívülről jövő tanácsnak várjam attól, hanem pontosan tudom, hogy akik esetleg megnézik ezt a műsort, és akik valamilyen kommunikációs és valamilyen problémával vannak, ők meg fogják tudni oldani. És bízunk benne, hogy vagy egy gondolat, vagy esetleg egy eszköz segít abban a bizonyos gyógyításban. Amikor a játékokkal foglalkozunk, akkor egy nagyon széles dologgal foglalkozunk. Nekem a kedvenc hasonlatom a játékokról olyan, mint a kés. A kés, hogyha húst szeletelek vele, akkor egy jó dolog. Hogyha hátamban van, akkor rossz dolog, pedig ugyanarról a késről van szó. Vagy például a homokszem, hogyha a poharamban van, mint alkotóelem, akkor egyben tartja a poharat, ha a salátámban van. Ugyanarról a homokszemről beszélek, icipicit más formában, vagy például a kanál levesevése jó, de kertásása nem. És gyakran a játékos elemek felhasználása nagyon kártékony tud lenni. Egy csomószor játszunk olyan játékkal, ami rettenetesen feltekerem magam. Egy játékon. Tulajdonképpen papírok, tokenek, műanyag alkatrészek. És egy játéktól valaki ideges lesz. Miért lesz valaki ideges egy játéktól? Hogy miért tekeri fel magát? És nekünk, amikor játékokat választunk, vagy helyzetekre játékokat javaslunk, akkor nekünk ez a felelősségünk, hogy óvatosan, amikor azt mondjuk, hogy családi játék, amikor azt mondom, hogy menj haza, vidd a családra, jól fogjátok magatokat érezni, akkor ne ellenfeleként, ne ellenségekként állnak fel az asztaltól, mert a játék ugyanúgy, mint a kés, a homokszámmal és a kanál, ugyanarról van szó, csak más környezetben más hatást ér el. Azért nagyon tetszik, hogy ezt hoztad be, mert én azt gondolom, hogy a konfliktus szituációkkal kapcsolatban azért nehéz kérdezni, vagy azért nehéz konkrét dolgot kiemelni, mert az ember nincs rájuk felkészülve. Szóval általában nem úgy ér minket egy konfliktus, hogy na, gyere most mondjad. Tehát ez ritka, hogy ugye egymásra szembeállunk, és most megmondjuk egymásnak, hogy mi a bajom veled. Persze ilyen is van nyilván, de hogy ugyanúgy, ahogy a játékban, biztosan mindenkivel előfordult, aki életében társasjátékozott, hogy mondjuk megélt egy vereséget, vagy megért egy győzelmet, vagy megért valami olyan érzést a társasjátékos asztalnál kicsiben, ami nagyban is megtörténik vele az életben. De ezek is váratlan dolgok. És itt igazából mindig az a kérdés, hogy mi az a gomb, amit megnyom benned ez a történés. Akár egy konfliktus helyzetet, ha nézek, hogy valaki beszól nekem valamit, vagy látok valamit, ami felzaklat, hogy mi az érzés, mi az a gondolat, amit bennem ezzel indított, amitől én ideges lettem, feszült lettem, szomorú lettem, gyászt élek meg. Tehát először is nagyon fontos szerintem, és akkor tipp 1 az 1000-ből, nagyon fontos magunkat monitorozni, hogy mi az, amit én most pontosan érzek. Erre rengeteg nagyon remek önismereti és konfliktuskezelési technika van, de én azt szoktam mondani, hogy ha egy olyan helyzetben vagyunk, amikor nem tudjuk, hogy most mit kellene lépni, vagy mi az, ami most így hirtelen jó lenne, akkor nagyon jó egy kicsit megállni. És leírni pontosan magamban, akár gondolatban a helyzetet, hogy mi az, ami most pontosan történik. Géza azt mondta nekem, hogy pontosan szóról szóra ezt mondta. Az egy dolog, hogy én hogy fordítom le magamra, ő ezt mondta. Oké. Én mit érzek most, mik az én érzéseim? Hol érzem ezt akár a testemben? Mik azok az érzések, amik belőlem ezt kiváltották? Mit vált ki belőlem? Milyen gondolatokat vált ki belőlem? Történt-e már ilyen az életemben? Akkor esetleg mire emlékeztet? Lehet, hogy nem is Gézára haragszom, hanem az jut eszembe, hogy amikor gyerekkoromban ezt hallottam, akkor ezt és ezt éltem át. Lehet, hogy egyáltalán nem Gézával van problémám. Vagy nem a társasjátékkal, ami konkrétan azt váltotta ki, hogy kimaradok egy körből, és ez engem felidegesített, és arra emlékeztet, hogy egyébként engem kihagytak gyerekkoromban valamiből. Vagy most, egy hónapja kihagytak valamiből, és rossz érzéssel töltött el. Tehát az első gondolat mindig az bennem, hogyha van egy konfliktus helyzet, egy aktív feszültség, akkor nagyon jó egy kicsit így megállni egy pillanatra, akár tényleg csak néhány másodpercre, és egy picit időt hagyni magunknak. Szokták ezt mondani, hogy így hagyni, hogy utolérjen a lelkünk. Egy picit. Ebben a helyzetben így mi történik most? Akár egyébként mi szoktuk a kommunikációban ezt alkalmazni, időt kérni. Az időkérés technikája, hogy értem, oké, most szeretnék kérni 2 percet, mindjárt visszajövök. És menni, járni egyet, egy kicsit átgondolni, mi történik, és utána folytatni akár azt a helyzetet. Ami nagyon sokszor nehezít, az, hogy előjelet teszünk az érzéseinkhez. Ez egy rossz érzés, ez egy jó érzés. Ez egy érzés. Az, ami. Olyan, amilyen. Elképzelhető, hogy az a helyzet egy másik embertől jön.
Elképzelhető, ez az adott helyzet ismerős. Mi van, ha ismeretlen? Hogyha érzek valamit, egy bizonyos helyzetbe kerültem, és nem tudom, hogy reagáljak, meg vagyok lőve. Ilyen van. Azért beszél Réka párhuzamosan a játék adta helyzetről, és a másik ember adta helyzetről, mert az agyunk lehet, hogy különbséget tesz, de a szívünk nem. Tehát az agyunk tudja, hogy azok csak alkatrészek, a szívünk érez egy helyzetet, találkozik a lelkem valamivel. Igen. Például a másik nyert, te már nem nyerhetsz. Lejátszott játék. Mint a Katánban, amikor a játék felénél azt érzem, hogy végigjátszhatjuk, Jóci nyert. Mert ki van számolva az éleben, amikor azzal találkozom, figyelj, ez leosztott kártya, ez van. Szar. És elképzelhető, ugyanaz a helyzet, az egyik embernek nehéz helyzetet teremt, a másik ember megrántja a vállát, megy tovább. Nem tudhatjuk. Ahogy mondtad, hogy engedd érezni. És szerintem nagyon hasznos, hogy ne tegyél rögtön előjelet, hogy nekem ezt szabad éreznem, nekem ezt nem. Haragszom magamra, miért ezt érzem. Hogy mekkora szar vagyok, hogy megint ezt gondolom, vagy hogy jaj, de jó. Ugyanis a játék egészen biztosan egy olyan arcodat fogja megmutatni, amit nem biztos, hogy ismersz. Nagyon sokféle játékos típus megkülönböztetünk. Nem minden játékos ugyanolyan. És szerintem nagyon hasznos tudni, hogy nagyon sokféle játék van, és nagyon sokféle játékos típus van. Van olyan játékos típus, aki örül a másik kudarcának, aki szeret szivatni. Ilyen van. Én is találkoztam egy csomószor. A játékban lehetőséget lát arra, hogy egy picit szurkálja többieket, mert szeretné pofán vágni az utcán a másik embert, nem teheti meg. Civilizált törvények vannak erre, no de a játékban. És itt hadd csatoljak, hogy és ezzel sem jó előjelet tenni, mert nagyon általános lenne azt mondani, hogy oké, aki a többieket szereti szivatni a játékban, az milyen egy rossz ember. Lehet, hogy egy fantasztikus ember, aki a belső feszültségét pont így élte ki egy játékparti alkalmán. Lehet, hogy 100 játékpartiból 99-ben nem így viselkedik, veled így viselkedett, de akkor már hozzuk át ezt az általános hétköznapi életre. Valaki mondott neked valamit, ami kellemetlenül érint, amiből adódik egy konfliktus szituáció. Attól az ember még nem rossz. Még nem egy ördögtől való valaki, mondott neked valamit ebben az egy pillanatában, egy szegletében az életének, és nyilván ez már egy sokkal messzebbre tekintendő történet, de igen, ő olyan, amilyen. Most ebben a pillanatban ezt mondta, nem tudhatod, hogy valójában neked szól az, amit mondott, vagy valami kiváltotta belőle, ezt soha nem tudjuk visszakövetni valójában, de hogy ebből mennyit veszünk magunkra, vagy pontosan mennyit engedünk be belőle, az a te felelősséged is. És ebben a helyzetben azt kell, hogy mondjam, és ez egy nagyon furcsa gondolat lesz elsőre, de próbáljátok így meghallani, hogy minden konfliktus helyzetben mindkét félnek, vagy akárhány fél részt vesz benne, felelőssége van. Annak is, aki megbántódik. Mert akkor azt ő vállalja, hogy ő beengedte ezt a dolgot, meghallotta, és beengedte, és azt mondta, hogy rendben, én ezt most így magamra veszem. Nyilván találkozunk olyan helyzettel is, ahol ez nem történik meg. A játékasztalnál is ugyanígy, ahogy mondtad, sok mindent beengedünk, sok minden nem. Valami megérint minket, valami nem érint meg. De feltétlenül előjelet tennél, és itt csak ezzel akartam bekapcsolódni, nem mindig érdemes, vagy próbáljuk egyáltalán megnézni, hogy lehet, hogy több oldalról az nem mindig csak negatív, amit mi elsőre annak élünk meg. Nagyon sokszor akkor tudok változtatni valamin, hogyha tudom, hogy ez mi. Amikor nekem örülnöm kéne, de alapvetően nem örülök. Nekem boldognak kéne lennem, de valamiért nem vagyok boldog. Ez mérélektan, ilyenkor bejön a szorongás. A szorongás ez nem érzés, hanem egy érzésnek a nem megérése. És nagyon sokszor, amikor konfliktusom van a többi emberre, magammal van konfliktusom. Tehát alapvetően magamban zavar valami, a többi ember emlékeztet erre. A többi ember a legritkább esetben akar engem megbántani, tapasztalok egy bizonyos helyzetet, és nagyon könnyű az egója azt mondatja az embernek, hogy ő most engem bánt. Azt csinál, amit csinál. Olyan ember, amilyen, én találkozom egy helyzettel, amivel én nem vagyok pariban. Nem vagyok pariban. Alapvetően azért nagyon jók szerintem a játékok, és azon belül is a társasjátékok arra, hogy tanuljunk magunkról, és akár megtanuljuk azt, vagy megnézzük azt, hogy hogyan reagálunk egy konfliktus helyzetben, mert nagyon sokféle érzést és készséget mozgatnak meg bennünk. Attól kezdve, hogy hogyan kapcsolódom valaki máshoz, hogy mennyire tudok vele együttműködni a társasjátékos asztalnál piciben, hogy mennyire tudom elviselni azt, hogy nem én vagyok a középpontban, vagy hogy sikertelen vagyok valamiben. Például támadnak téged. Megtámadnak mások. Vagy például, ami az egyik kedvenc témánk, hogy minden társasjáték tanulása az azzal kezdődik, hogy játékszabályt tanulunk, értelmezünk. Mi van, ha én butának érzem magam, mert azt érzem, hogy nehéz egy játékszabály, vagy bürokratikus, és én azt élem meg, hogy nekem ez nem megy. És a sikertelenségemmel találkozom, és még el sem kezdtem játszani.
Szóval nagyon sokakat visszatart például a modern társasjátékoktól ez, hogy annyira nehéznek és bonyolultnak tűnik, a valójában nem annyira bonyolult vagy nehéz dolog, mert érzelmileg azt hozza be, hogy neked itt kapásból tanulnod kell. Ezek azok az apró konfliktus helyzetek, amiket sokszor nem is tudatosítunk, de elültetnek bennünk egy-egy feszültséget. Munkahelyi helyzetekkel is van ez egyébként így a hétköznapokban, hogy csak azt érzem, hogy ebben a szituációban nem érzem jól magam, feszült leszek, ideges leszek, folyamatosan összetűzésem van emberekkel, de valójában nem tudom pontosan, hogy mi az, ami zavar, mert odáig még nem jutottam el, hogy ezt így feltérképezzem, csak azt tudom, hogy van egy kellemetlen helyzet, amiből szeretnék kimenekülni minden áron, és leginkább úgy a legegyszerűbb elmenekülni egy ilyen helyzetből, hogy így eltolom magamtól. Akár az embereket, akár a szituációt. A játék ezt nem igazán hagyja. Nekünk a munkánk, a tapasztalásunk, a szakértelmünk az, hogy felfedeztük, hogy döbbenetesen sokféle játék van. És még annál is sokkal több. Igen. És évre egyre több. Egy iparágról beszélünk, egy évben több mint 3500 játék jelenik meg, azaz ma 10. Igen. Worldwide, őrült a szám, és nagyon sokféle játék van. Én voltam a rettetesen bepipulva játék alkalommal, és hogy nekem ott tapasztaltam egy élményt, és nem mondhatom azt, hogy jó élmény vagy rossz élmény volt, nagyon tanulságos volt, és elkezdtem keresni az okát, hogy miért. A játék az asztalra tett egy játékszabályt, ami nagyon komoly konfliktus generált. Nem feltétlenül mennék jobban bele, hogy hogyan, de hihetetlen izgalmas volt, hogy ott nem egy kést éreztem a hátam, hanem 12-t, mert a többiek nagyon gyanakodtak rám. Vannak ezek mint a vérfarkasos játék, hogy bizalmatlanságot tesz be középre. Lehet, hogy valaki hazudik, sőt, valaki biztos hazudik. Ott már konfliktus helyzetet tettem, nem bízhatom a többiekben. Elképzelhető, hogy a feleségem titkon ellenem játszik. Ami szerintem nagyon fontos játékokkal kapcsolatban, és ez egy alapattribútum, fundamentuma, hogy önkéntes. Tehát nagyon hasznos, hogyha tudom, hogy mire veszek egyet. Nagyon sokszor, amikor egy játékklubban járok, ahol több mint 2 társasjáték van, akkor mint a Vidám Parkban megnézhetem, hogy mire fogok felülni. Tehát nem majd valami hullámvasút lesz belőle, hanem jó, hogyha a játékmester kommunikálja, hogy ez egy titkos, szerepes, dedukciós játék, lehet, hogy a többiek ellenet fognak játszani. Vagy ez egy erős konfliktussal dolgozó hadászati játék. Téged fel fognak nyásalni. Tehát hogy itt nagyon-nagyon durva, itt vér fog folyni. Nem baj, ha nem veszel rá egyet, semmi baj, ez egy ilyen műfaj. Nagyon fontos tudni a műfaj. Picit, mint hogyha elmennél az operába, és hőbörögsz, vagy énekelnek. Az egy olyan műfaj, tehát hogy vannak konkrétan műfaji társasjátékok, vagy van, ahol nincs interakció játékosok között. Szépen mindenki szépen körben elmegy, és a legügyesebb győző pontot kap. Tehát vannak olyan játékok, ahol semmi beleszólásról nincs egymás dolgába. Valaki halálra unja magát ettől, mert nem érzi, hogy a többiekkel játszani, valaki meg végre biztonságban vagyok, békén hagynak, és építgethetem a saját kis birodalmamat. És az a pláne, hogy mindenkinek igaza van. Tehát annak a játékosnak is, aki azt mondja, hogy kit lehet ütni, nem baj, hogyha engem is ütnek, de most ütést akarok. Mert vannak olyan játékok, amik azt mondják, hogy nyugodtan püföljétek egymást, mert van ilyen játék. Valaki pedig, hát ő szépen nagyon sudokhúzgatunk, és értékítéletmentesen. Mindegyiknek igaza van. Megfogalmaztál tanácsot, és most megfogalmazok én is, hogy játszatok sokat. Hogy tudatosan játszatok. Illetve szerintem fontos, hogy ha nem tetszett a Rambo 3, akkor nem mondd azt a filmkultúrára, hogy én nem szeretem a filmeket. Egy műfaj produkciót láttál valakitől, egy bizonyos célközönségnek készül dolgot, nagyon-nagyon jó figyelni önmagad játék közben, mert a játék helyzetbe fog hozni. Nagyon interaktív műfaj. És elképzelhető, hogy nem fog tetszeni neked az, amit tapasztalsz. Akkor próbálj ki egy mást. És mi ott tartunk Rékával, hogy tudjuk, hogy nekünk milyen játék jó. Tudjuk, hogy mi az, amiben biztonságban belekerülhetek. És a következő lépés, mostában elkezdtem olyan játékokkal játszani, hogy alapvetően kemény konfliktusban hátba szúrósdi. Felkészülök, jegyet veszek arra, tudom, hogy ez a csili most csípni fog, és komfortzónán kívül megyek. Igen. És nem haragszom a többi játékosra, amiért játszanak a szabály szerint. Benne van. Ha tőzsdézek, akkor benne van a pakliban, hogy csak akkor ne érjen meglepetés. Az előnye a játékoknak, hogy ezt nagyon szeparáltan, lezártan, biztonságos keretben teszi. Viszont fontos tudnod, hogy helyzetbe fog hozni téged a játék. És ez is kommunikációs probléma. Tehát számomra a legnagyobb probléma, amikor például egy monopoli játéktól várunk családi élményt. A monopóliumra törekvő játék, ahol az én célom, hogy a többieket kiejtsem a játékból. Egy valaki győz, és nekem élményem lesz az, hogy én kiestem a játékból, meghaltam, az élet nélkülön folytatódik tovább, nélkülözhető vagyok, a többiek ellenem játszottak. Ezek nagyon-nagyon kemény érzések, nagyon durva. A gazdag gazdagszik, a szegény szegényedik, szépen lassan adósodom el, és nem fog kihúzni semmi. Nem fogok kölcsön. Körbe nem érek, véget nem ért az életem, de már véget ért. Ezek nagyon nehéz érzések. A játék sajátja. Nekem a kommunikációval van problémám, azon ráírva, hogy családi. Nem az.
Nagyon érdekes, hogy mennyire különbség van a között, tényleg rá van írva egy család, és azért úgymond ismertebb játékról beszélünk, olyan társas játékról, amiről valószínűleg már mindenki hallott, és játszották többen, és ahhoz képest tényleg mik azok a hátulütői, amik... Hogy olyan játék, amilyen, és én nem akarom minősíteni a Monopolit, nekem azzal van problémám, hogy rá van írva a családi. Számomra a családi játék nem ellenségeket, maximum ellenfeleket tesz az asztal, inkább egy kooperatív. Nekem családi igényem, és most nem akarok, hogy mitől család a család, alapvetően az, hogy résztvevők közeledjenek egymáshoz. Azt érezik, hogy kötelék alakult ki, többet tudok a másikról, közelebb érzem, és nem arra 6 életben így ér véget a játék, hanem hogy élmény volt, játszunk még egyet. És az állításom az, hogy Monopoly nem alkalmas erre. Olyan játék, amilyen elképzelhető bizonyos játékosszámmal, rászállással tök jól működik, mert ki vagyok én, hogy másik emberi játékélményére azt mondjam, hogy hát ez egy szarjáték, várjál, hogyha nekem tetszett az a játék, jól éreztem magam közben, akkor hülye vagyok, mert én ezt szart szeretek. Nem. Mivel ez egy nagyon interaktív műfaj, nekem elsősorban a kommunikációban van problémám. Én egyébként azt gondolom, hogy a konfliktus helyzetekben és a játékokban tapasztalt érzésekben az a közös, hogy nagyon erős tükröt mutatnak nekünk, és ugyanígy gyakorlatilag minden konfliktus helyzetünk az életben is egy nagyon erős tükröt mutat nekünk, amiben magunkról legalább annyit tanulhatunk, mint arról, akivel a konfliktus helyzetünk történik. És az, hogy hogyan megyünk tovább egy konfliktus helyzetből, és nyilván majd mindjárt rátérünk olyan metódusokra, amiket érdemes figyelni, vagy alkalmazni, tehát olyan gyakorlatokra, de hogy alapvetően, hogy hogyan megyünk tovább egy konfliktus helyzetből, hogy tudunk magunkkal vinni belőle, és beépíteni, és azt mondani, hogy oké, ez a történés bennem azt idézte elő, hogyha ez újra előfordul, vagy hogyha újra az életemben olyan helyzetbe kerülök, amikor majd ezt élem át, akkor már tudni fogok magamról valamit, amivel majd okosabban lépek tovább, vagy csak duzzogunk, és azt mondjuk, hogy oké, velem mindig ez történik, és velem mindig kiszúrnak, és mindig előttem csukják be a bolt ajtaját, és nem tudom, tehát, hogy nyilván meg lehet ülni ebben, csak én azt gondolom, hogy az önismeret, meg egyáltalán a konfliktus helyzeteink feltérképezése, az egy hosszú folyamat, amiben rengeteg kudarc élmény van, nagyon sok nehéz tanulás van, nagyon sok olyan üzenet van, ami elsőre nem tetszik nekünk, nagyon sok olyan dolgot hallunk másoktól, vagy tanulunk másoktól, akár a játékos asztalnál, ami nagyon nem tetszhet elsőre, és érdemes ezeket is így beengedni, hogy vajon van-e igazságtartalma. És amit meg magamról tanulok, azt meg elfogadni, hogy hát nem jó vagy rossz, hanem nekem ez nehézség, vagy nekem ez könnyűség. Én ezzel tudok menni, vagy számomra ez egy akadály, mert ha akadály, akkor tudom, és előre tudok vele lenni. És ez a tükör, amit tart nekünk a játék, ez egy ilyen öröktanulás szerintem élethosszig tartó. Kérdezték tőlem, hogy mennyire divatos most ez a játék, vagy hogy félek tőle, hogy így divatja múlt lesz idő után, mert ha visszaemlékszünk, 10 éve nagyon ment ez a pókerezet mindenki tévé közvetített, Kolda Gyuri megadta, tehát ilyen 100 lett belőle, nagyon sokan pókerezték, de most valahogy úgy nem. És most rettenetesen dívnak a társasjátékok, de hogy lehet, hogy a társasjáték az most konkrétan divatos, és szokták mondani, hogy most reneszánszát éri a társasjátékozás. Annyiban árnyalnám, hogy nem tudom, hogy az emberiség története során volt ekkora volumenű társasjátékozás. Tehát nem tudom, hogy minek a reneszánszát éljük. Nem. Tehát ekkora volumenű nem volt. Szerintem az emberiséggel nem egy idős a társasjáték, de a játék igen. Tehát ők ókori egyiptomi játékokat tárnak fel, szenet címmel, próbálnak rájönni, hogy játszottak vele, de bábukkal bizonyos táblán játékszabályoknak megfelelően történt lépés. Felső arisztokráciának volt egy kis kiváltság az, hogy játszottak, de szerintem amióta van ember, azóta van valami játékosság, valami icipici csavar. Mind játékosok vagyunk, igen. Igen. Így van. És ez már egy másik szakma, a gamifikációnak a csodálatos világa, hogy bizonyos játékos elemekkel hogy tudunk rávenni embereket. Szakirodalma van annak, meglehetősen modern, 70-es évek óta kutatják, hogy tudok rávenni embert valamire. Mik azok a mély motivációk, amiket meg tudok nyomni. Ez manipulatívnak tűnhet bizonyos szempontból az, de hogyha kinyitjuk a gondolatunkat, hogy hány icipici a kupongyűjtéstől kezdve a teljességigén át, hogyha 40 percig, akkor még ezt is megkapod, hogyha nem, hogyha 2 veszel, akkor tudod, ez mind icipici játékszabály, nem eszközt használ, de nagyon hasonló képpen próbál rábírni embereket valamire. Számomra félelmetes, hogy felnőtt tanult felsővezetők, elképesztő keresettel rendelkező értelmes emberek tokeneket tologatnak. Társasjátékoznak, kártyákat fognak a kezükben, és önszántukból teszik ezt.
elképesztő izgalom. Miért csinálják ezt? Miért? Azért, mert egy helyzetet keresnek. Vagy egy ismerős, vagy egy konfliktus. Nagyon sok ember kifejezetten keresi a konfliktus helyzeteket. Nyilván ez a komfortos konfliktus. Olyan helyzetbe próbálja hozni magát, ami számára ismerős. És hogy milyen érdekes, amikor egy olyan konfliktus talál meg minket, amire nem voltunk felkészülve. És innen indultál. Köszönjük, hogy megnéztetek, ennyi fért az első videóba. Nagyon köszönjük a Mit Játszunk csapatának, hogy ellátogattak hozzánk, és hogy az első videóban a konfliktus kezelés és a társasjáték kapcsolatáról beszéltünk egy kicsit. A következő videóban a vitaszituációk és az azokban használható hasznos gyakorlatok lesznek a témák. Reméljük azt is sokan meg fogjátok nézni. Ezek voltak a kanapépercek a Szifonban. Sziasztok!